Ma Budapest egyik legkülönlegesebb atmoszférájú helyszínét fogjuk bejárni, amely óriási területen fekszik, körülbelül egy olyan 22-24 hektáros területen, illetve nagyon komoly történelmi múltja is van. Ennek ellenére viszont borzasztóan kevesen ismerik, ez az István-telki járműjavító, a volt Landler Jenő járműjavító, avagy főműhely, ami nekem személy szerint azért is különösen fontos, mert 15-16 évesen itt tettem meg első Urban Explorer lépéseimet, akkor meg természetesen illegálisan jártuk be a területet, ma pedig már mindenféle engedélyek birtokában megyünk vissza forgatni és megörökíteni azt, hogy hogyan is fest ma ez a valaha tényleg nagyon dicső múltú iparterület. Egy ilyen hatalmas ipartelepen, ami ráadásul olyan jellegű, hogy háborús körülmények között is mindenképpen meg kell őrizni az ütőképességét és a működőképességét, természetesen óvóhelyeket is kellett építeni. Viszonylag kevés van itt az István-telki telepen. Most éppen a legnagyobb előtt állunk, ez egy 2 szintes, befejezetlen vasbeton óvóhely, soha az életben nem készült el. Sacra azt nézem, hogy a 70%-ánál gyakorlatilag leálltak. 2 szintes, az alsó szintnek a szerkezeti elemei többé-kevésbé elkészültek, a felső pedig félbe maradt. Hogyha elkészült volna, és hogyha egyáltalán emberi életek védelmére épült volna, akkor olyan nagyjából 7-800 munkást tudott volna megvédeni. Azt se tudjuk igazából, hogy úgymond nagyértékű anyagi javak, vagy járműalkatrészek, vagy emberi életek védelmére épült. Miért hagyták abba az építkezést? Semmit nem lehet tudni róla, de legalább az atmoszférája az tényleg különleges. A magyar vasút története 1846-ban indult el, amikor is megnyitották a Pest-Vác közötti vasútvonalat, és akkor még roppant meglepő módon gőzmozdonyokat használtak a vasutak vontatásához, ezek pedig akármilyen precíziós szerkezetek is voltak a maguk nemében, azért borzasztó komoly karbantartási, állagmegőrzési munkákat kellett elvégezni rajtuk, úgyhogy hatalmas karbantartó műhelyeket kellett létesíteni. 1847-ben megépült az úgynevezett pesti főműhely a nyugati pályaudvar mellett közvetlenül, azonban hamarosan kiderült, mivel olyan robbanásszerűen terjeszkedett a vasút, hogy ez némileg kevés lesz a gőzmozdonyok karbantartásához, így valami új terület után kellett nézni, ahol egy komolyabb karbantartó területet tudnak létrehozni. Tudni kell, hogy az 1860-as, 70-es években a kiegyezés, illetve a városegyesítés után Budapest iszonyatos robbanásszerű fejlődésnek indult, nagyon lecsökkent a zöld területek aránya, és a rákosi por az nagyon komoly gondokat okozott, mivel nagyon hiányzott még az aszfaltozott terület a város belső részében, folyamatosan hordta be a szél a port, és nagyon komoly sár keletkezett a pesti belvárosban. Igazából ez a terület a mai napig hasonló képet mutat. Minden esetre ezt a területet, a mai Rákospalota és Újpest, illetve Zugló közötti területet választották ki, hogy itt épüljön meg az úgynevezett István-telki főműhely. 1901-ben kezdték meg itt az építkezést, és 1905. május 1-én már át is adták a területet, miután megépültek a főbb épületek, a kocsikészítő műhely, gőzmozdonyjavító műhely. Ezek önmagukban olyan 20-24 ezer négyzetméteres csarnokok voltak, tehát valami gigantikus épületek helyezkedtek el itt. 1905. május 1-én adták át a területet, tehát ez összességében a dicső szocialista jövőt már önmagában előrevetítette.
Két világháború az természetesen a különböző ipartelepek számára igencsak meghatározó volt Magyarország történelmében, viszont az első világháború tulajdonképpen az összes üzem, gyártelep, járműjavítótelep mind-mind épségben megúszta. Egyszerűen azért, mert ekkoriban a légibombázás csak gyerekcipőben járt. Egyrészt a korabeli bombázógépek hatótávján kívül estek ezek az ipartelepek, illetve a teherbírásuk sem volt akkora, hogy effektív bombázást tudtak volna végrehajtani. Úgyhogy itt az Istvántelki járműjavítóban is igazából kizárólag a partizán akciókra és a szabotőrökre kellett figyelni, egyébként nagyjából biztonságban tudtak itt dolgozni a munkások. Nézzük meg, hogy fest ez az ipartelep 10-12 méter magasságból. Itt van az út előttünk. A második világháborúban azért már itt Magyarországon elég tisztességesen beindultak a légibombázások, és már az 1944. április 3-i első komolyabb szövetséges légitámadásnak az volt az egyik kifejezett célja, hogy a magyar vasúti közlekedést teljes egészében szétszúzza. Itt igazából ez a terület ennek ellenére nem nagyon kapott bombát, néhány eltévedt bombázógép ejtett ide, néhány rombolóbombát, de a legtöbbet támadott rendezőpályaudvar az a Ferencvárosi pályaudvar volt, illetve a tőlünk déli irányba található Rákos rendezőpályaudvar is kapott elég tisztességes bombatalálatokat, de az Istvántelki főműhely azért többé-kevésbé épségben megúszta a második világháborút. Azért fantasztikus élményen ezen az ipartelepen mászkálni, mert olyan folyamatot lehet megfigyelni nagyban, ilyen teljesen grandiózus formában, ami egyébként minden pici kis emberi életben megmutatkozik, mégpedig az egész elmúlásnak a folyamatát. Gyakorlatilag itt is ennyi történt. 1984-ben visszavonták a forgalomból az utolsó magyar gőzmozdonyokat is. Innentől kezdve kizárólag dízel, illetve villanymozdonyokat használunk, és igazából az Istvántelki főműhely nem tudta ezeket a változásokat lekövetni. Hogyha megnézzük, hogy milyen állapotok uralkodnak itt ma, akkor hogyha egy szóval szeretnénk kifejezni az ipartelep jelenét, az a vonattemető szó lenne. Az egész terület legkülönlegesebb atmoszférájú csarnokában vagyunk, hogyha valaki rákeres különböző gőzmozdonyos, vasutas fórumokra, honlapokra, akkor nem csoda, hogy erről a csarnokról találhatja a legtöbb képet, amit igazi fanatikus amatőrök készítettek. Itt ebben a hatalmas csarnokban egy olyan jó 2-3 tucat hatalmas gőzmozdony, illetve vasúti kocsi áll. Tulajdonképpen ez a legfőbb vasúttemető itt az egész Istvántelki főműhely területén, és egészen legendás mozdonyok is állnak itt. Például mellettünk ez a 301-es típusú gőzmozdony. Ez a korának az egyik legerősebb mozdonya volt, mindössze 22 darabot gyártottak belőle. Nem véletlen, hogy erről került föl a legtöbb kép internetre, valami eszméletlen, hogy micsoda grandiózus atmoszférát áraszt magából. A második világháború után a járműjavító felvette Landler Jenő nevét,
Erről az úriemberről azt kell tudni, hogy már a Tanácsköztársaság ideje alatt nagyon fontos szerepeket töltött be, fontos tisztségeket viselt, illetve a mai napig a Kreml falában egy díszsírhelyen vannak a hamvai, úgyhogy nem véletlen, hogy az elvtársak őt választották a telep névadójának.